Sziasztok! Az én nevem Zsolt, üdvözlök minden már régebbi követőmet és minden újat, mindenki újat. Ígértem nektek egy rövid videót, hogy milyen beállításokkal indulunk útnak a következő etapra. Ez egy 12 napos Vörtító, Gardató, kicsi Olaszország, Dél, Sanremo, Monaco, Monte Carlo, Menton, Éze, Nizza és a Verdon kanyon, ez van kitűzve, és hát azért gondolkodtunk rajta, mint kezdő túrázók, hogy mi az, amit vigyünk magunkkal, mi az, amit nem, biztos lesz olyan, amit sajnos nem vittünk magunkkal, és biztos lesz olyan is, amin majd mérgelődni fogunk, hogy ezt meg mi a bánatnak hoztunk magunkkal. Ez csak egy tipp, ez csak egy kis motiváció, hogy bárki, aki gondolja, az ne várjon, hanem induljon útnak, mert egyszer élünk, és ezekből lesznek az élmények. Úgyhogy akkor mutatnám is, kicsit közelebb hozlak veleteket, és akkor kommentelek mellette. Ez a box, amit egyterűhöz és kisbuszokhoz gyártunk. Ez egy 15 mm-es rétegelt lemez, nagy teherbírású 100 kg-t bíró két pár fiókcsúszóval. Mi ezt úgy gondoltuk ki, hogy ezen az oldalon van a konyhának a szárazáru raktára, van egy fa munkalap, a kivágott elemekből van egyébként, mert ez egy könnyített vászszerkezet, ezen van a gázfőzőnk, amennyiben éppen vadkempingezünk és nem jutunk áramhoz. Ha kempingben vagyunk, akkor viszünk egy indukciósat is magunkkal, egyrészt gyorsabb, másrészt ha már az ember kifizeti a kempingdíjakkal az áramot, akkor miért ne? Mögötte vannak a technikai dolgok, mint például az zuhanyfülkéhez a mágnes, amit mindjárt megmutatok nektek, hogy működik. Különböző vízszerelvények a vízvételi lehetőséghez, javító dolgok, gumikalapács. A leánynak, aki bent fog aludni, annak szereztem egy benti ventilátort, egy összecsukható vödör, az ágymodulnak a lábai, egy-két ilyen csavarkulcs, a gázfőzőhöz pedig a csőkulcs. És akkor ezt megpróbálom így levenni nektek, hogy gyakorlatilag ide fog jönni minden fűszer, tészta, rizs, egyéb, és ott van az indukciós. A másik oldalon vannak egy kicsit a napi használatos dolgok, mint szúnyogriasztó, kézmosó, mosogatószer, távcső, egy ilyen menekülő lámpa, egyébként van elő fejlámpa kell, a mobil WC-nek a tabletta, benne az öblítővíznek is a folyadék, ott alul a lámpa. És akkor van egy ilyen mosogatós rész, ami direkt nincsen lefúrva és kifúrva, hanem kivehető az egész. Most így egy kézzel ezt így nehéz, de mindjárt megoldom azt is. Ez nem igazán mosogatónak van, hanem hogyha szeletelünk valamit, vagy elrakunk valamit, akkor ezt kiveszed, úgy öntöd bele, tárolod, tehát egy külön ilyen kis moduláris edényke. Ebben még ilyen nem idevaló dolgok is vannak, mindjárt egy másodperc is kiszedem. Ennek is ki lehet venni a tetejét, de egyébként a mosogatót is belőle, tehát egy picit oldalra veszitek, és akkor vagy oldalra veszük, és akkor ki lehet belőle szedni mindent. Itt vannak az edények, külön itt vannak a tányérok, itt ebben vannak az étkészletek, vágódeszka, kés, meg egyéb. Mivel hárman megyünk, és úgy döntöttünk, hogy a leány alszik itt lent, itt beszereztünk még egy külön hálót, ami az ágyneműnek, párnának, egyébnek a tárolóhelye. Pont úgy lett kimérve, hogy odafér még egy kempingasztal. A kempingszékek azok majd ide fognak menni az ablakba. Az egy spanifer fogja, illetve egy ilyen gumipok fogja lefogni, a ruhák pedig ide oldalra a másik ablakba. Legalábbis egy ilyen vékony sportáska. És akkor jövünk ide tovább. Ugye mi beszereztünk még ide föl tetősátrat, a másik oldalon van egy kihajtható omnisztor. Itt van egy ilyen vicces kis búvárszivattyús oldalsó zuhany. A zuhanyfülke az lehet itt oldalt is. Úgy van megoldva ez a Probár nevezetű túletetőtartó, hogy raktam rá 2 darab ilyen ponyva lefogató gumit, ilyen menetes gyűrűt, ebből ki lehet húzni ezt a rudat, ami kijön ilyen 80-90 centire, ráakasztjuk a kis ponyvát, az autóhoz odafogjuk mágnessel, és akkor gyakorlatilag, hogy egy Kedi Maxiból még mit lehet kihozni, itt van a mobil WC-nk, amit
alkalmasint ide kiállítunk, hogyha vadolunk egy kicsit, vagy éppen hátra, mert a ponyvát azt ide is rá lehet rakni mágnessel, és akkor van egy gardrób részed, hogyha éppen olyan helyen vagy, azért két hölgyel utazok, ők vannak többségben, és ott végzed el a kis ügyes bajos reggeli dolgaidat. Van nekünk itt még egy 50 literes víztartályunk, itt vannak a hosszabbítók, a kilépő, itt még egy ilyen kiugrós WC papír, láthatósági mellény, egyéb üdítő, ha bent alszunk, és utána egy kicsit párás az üveg, bár le lehet húzni, és van hozzá szúnyoghála, és van minden ablakra még sötétítő is, egy ilyen 7 rétegű, akkor azért gyorsan le tudjuk mosni, le tudjuk törölni az első szélvédőt. Ezt csak azért szemléltetésként raktam ide, hogy lássátok, hogy pont úgy lett kiszámolva, hogy az ágymodul, ami erre jön, és oda van rakva a láb, ami ide lesz beillesztve, pont elfér minden alatta. Túloldalon van még egy kompresszoros hűtőszekrény, ugye megyünk a túloldalra. Kicsit macerás, mert nekem csak ilyen állványos kamerám van, de ezt is megmutatom, ide beállítom. Ugye a leány az, ő itt fog ülni, innen kiszolgálja szépen magát üdítővel. Ez útközben szivargyújtóról megy, egyébként pedig szereztünk hozzá egy powerbankot, egy 200 wattos napelem, kihajtható napelemmel. Tehát vagy úgy töltjük, vagy menet közben töltjük a powerbankot is szivargyújtóra, abba bele van dugva a hűtőszekrény, az pedig úgy tölt, és ha pedig áramvételezési lehetőségünk van a kempingnél, akkor pedig arról megy minden. Van nekünk még ide, applikáltam föl egy ilyen 2 méteres kihajtható Omnistort. A kutyus nem eladó, és nem is jön velünk most, nem fér be. És annak még, ha nagyon kell, vagy olyan útra megyünk, esetleg majd jövőre tervezünk egy skandinávat, akkor annak van még egy oldal sátra, és akkor gyakorlatilag a tolóajtón keresztül is ki lehet jönni a sátorba, meg a sátornak van egy külön kijárata, úgyhogy nagyjából ez lesz a felszerelés. Ezt a boxot, ezt a Mobil Camp boxot, ezt gyakorlatilag mi is gyártjuk, tervezzük, gyártjuk egyterükbe, és egyelőre még csak kisbuszokba, ilyen 8+1 személyes kisbuszokhoz, de gyakorlatilag már van Dacia Logihoz, a napokban mértem le egy Dacia Joggert, és hát az extra megkereséseknél megpróbálom vagy beszerezni az adatokat, vagy lövök valahol autókereskedő ismeréstől, szalomból, esetleg olyan autót, amit le tudok mérni, de nagyon-nagyon sokan segítetek nekem, hogy elkülditek azokat a méreteket, amik kardinális méretek, hogy meg tudjuk hozzá szerkeszteni. Gyakorlatilag 3-4 héten belül el tudunk vele készülni. Ez maga a box a fekvőrész nélkül, ez állandó csomagtér tartozék is lehet, hogyha mondjuk nem jártok minden héten IKEA-ba bútort, vagy asztalt, vagy egyebet vásárolni. A bevásárlás a sokkal egyszerűbb, legalábbis ahogy én vásárolok, ahhoz sokkal egyszerűbb, tehát nincs ez a melyik autóban maradt a szatyor, kicsi madoda, kicsi elvitte az autót, akkor vegyek még egy szatyrot, bent lesz belőle 100, hanem egyszerűen idehúzom, én 100 forintos babakocsinak hívom, idehúzom a babakocsit, lepattintom a tetejét, berakok mindent, és egy körrel hazamentem. És ha véletlenül összebarátkozik a kefir meg a tejföl, akkor kipakolom, utána kihozom a kerti csaphoz, slaggal kiveretem, visszarakom, kész az egész, és nincs az, hogy a hónom alatt is a banán lóg, meg a narancs, vagy a citrom, vagy éppen amit veszek. Úgyhogy igazából ennyi, amit még meg akartam mutatni, mert ez egy tök praktikus dolog, csak majd egy ilyen sűrűbb kötésűt vagy csomózott. Fölraktam ide egy ilyen csomagtér hálót, ami gyakorlatilag egy tetőkosaramnak a csomagtér hálója, és menet közben vagy itt száradnak a pólók, vagy egyebek, vagy ami éppen a gyereknek éppen útban van, és nem akarja hátradobni, az fölakasztja, ott vannak az ablaktakaró, kis tapadókorongos kis darabok. Úgyhogy gyakorlatilag ennyi. Hát, hogyha tetszett a setup, vagy érdeklődtök egy ilyen box után, akkor nyugodtan kövessetek be.
a Facebook mobilcamping, mobil kötőjel camping oldalon, vagy a www.mobilcamping szintén kötőjel mobilcamping.hu oldalon. Esetleg lájkolhatjátok a videót, azt külön megköszönöm, vagy megoszthatjátok ismerőseitekkel, hogyha tudtok arról, hogy pont ilyet terveznek. Ez lapra szerelhető, csavarok, és csak szerszám, de ez sem kell, mert ezt már szerelve kapja a megrendelő. Csak itt vannak a fiók csúszón. Az összes többi az illesztős milliméterre megtervezett CNC-vel kimart, és utána kézzel csiszolt elemekből áll. Ha ezt magát a vázat lapra szeditek, akkor körülbelül akkora, mint hogyha egy nagyobb méretű lapos tévét becsomagolva látnátok. Harmonika matrac, tépőzárral össze lehet fogatni, és gyakorlatilag egy negyed négyzetméter helyet foglal el a garázsba, és ami még számomra fontos volt, az időtállóság, a minőség, csúszásgátló, vastag, stabilitás mellett, az, hogy ez az egész rendszer, hogyha nincsen megpakolva, és ládák nélkül, ez 30 kg. Tehát most például én is így a vízzel, a tetősátorral, ami 63 kg, az Omnistorral, egyebekkel, majd megtankolva 3 személlyel, ugye ennek a Kedinek 710x kg a terhelhetősége, nem érem el a 600 kg-t. Mindenestől nem érem el a 600 kg-t, hogyha teljesen fúra vagyok pakolva. Ez azért fontos, mert egyre több autót egyszerűen kirántanak a forgalomból és lemérik. Másrészt üzemanyag szempontjából, és ezeknél az autóknál, főleg egy ilyen 7 személyes egyterűnél, gyakorlatilag személyautó matricát kell vásárolni, senki nem bánt senkit, nincsen útdíj, nincsen gázvizsga, nem kell jobbra-balra menni, gyakorlatilag praktikus. Úgyhogy javaslom mindenkinek, aki tervezi, vagy azt mondta már életében legalább kétszer, hogy de jó lenne elmenni, és egy kicsit szabadon saját magunk megválasztani az utat, és menni, és felfedezni a világot, menjetek! Köszönöm a figyelmet, sziasztok! Mindenkinek kellemes nyarat, szervusztok!